Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom, hogy kell a Vízváház Studio kódot feltelepíteni, amely programozáshoz tökéletes segítség. Beírjuk a Google-be, vagy az adott keresőbe, rákattintunk a legelső linkre, vagy rákattintunk a Download for Windows-ra, ezután elindul a letöltés, majd megnyitjuk a fájlt, elfogadjuk az általános szerződési feltételeket, ezután feltelepíti a számítógépünkre a fejlesztői környezetet, mármint amiben a kódokat tudjuk majd szerkeszteni. Itt tovább szeretnénk asztali parancsikont létrehozni, akkor ide kattintunk, rámegyünk a továbbra, majd telepít, ezt megvárjuk még végig meg, ez általában pár perc alatt megtörténik. És utána el is tudjuk indítani a programot. Itt be tudjuk állítani, hogy milyen témát szeretnénk. Általában én a sötét témát szeretem, nekem ez könnyebb.